Ez a Híres Hírek pénteken este 19 órakor élőben. Jó estét kívánok! A híradó elején mutatjuk a legfontosabbakat egy-egy mondatban. Megkezdődtek a ballagások Kecskemét középiskoláiban. A biomassa alapú gazdaságot népszerűsítették ma Kecskeméten. Újabb monumentális rajzfilm sorozatra készül a Kecskeméti Animációs Filmstúdió. Tarisznyáikat a vállukra vették Kecskemét végzős diákjai, és a Gaudeamus Igitur ismerős dallamai is felcsendültek a mai napon. A város legtöbb iskolájában ugyanis elballagtak már a véndiákok, és teljes vászélességgel hangolódhatnak a jövő heti érettségikre, mely a magyar írásbeli vizsgával kezdődik hétfőn. Az alaptudás megszerzése és konvertálásának képessége. Dr. Lukács Lajos, a Bányai Júlia gimnázium igazgatója szerint ezek a diákok feladatai középiskolai tanulmányaik folyamán. Ezt a korszakot képletesen le is zárták, hiszen Kecskemét legtöbb középfokú oktatási intézményében a mai nap folyamán elballagtatták a véndiákokat. Megkapták tarisznyáikat, a benne lévő útravalókat, és az osztálykirándulások, a szerenád és számos egyéb program emlékével gazdagodva énekelték együtt többek között az Elmegyek, elmegyek, a Ballag már a véndiák és a Gaudeamus Igitur ismerős szólamait. Előttük áll azonban életük első nagy próbatétele. A mai napon még csak nemzetiségi nyelvből tettek érettségi vizsgákat a fiatalok, hétfőn viszont magyar nyelvből adhatnak számot tudásukról írásban. Az írásbeli vizsgákat május 4-e és 28-a, az emelt szintű szóbeli vizsgákat június 7-e és 14-e, a középszintű szóbeliket pedig június 18-a és 29-e között tartják. A híres.hu hírportálon már nagy részben láthatóak a kecskeméti végzősök tablói, amelyekre hamarosan szavazni is lehet. 3 millió forinttal támogatta a Knorr Bremse a Katona József gimnáziumot, az iskola tehetséggondozás segítő informatikai eszközöket vásárolt a támogatásból, a berendezéseket ma délután adták át. 3 millió forintos támogatásnak köszönhetően avathattak új informatikai termet a Katona József gimnáziumban ma délután. A Knorr Bremse fékrendszerek Kft. Lokálker pályázatán elnyert összegből a tehetséggondozást szolgáló informatikai eszközparkot fejlesztették. Az ünnepélyes átadáson Zsámboki Anna, a Kecskeméti Tankerületi Központ igazgatója, és Gál József, Kecskemét alpolgármestere köszöntötte a vendégeket. Az adományozó cég képviseletében Varga Pap Szilvia elmondta, hogy a 30 éves kecskeméti cégnek ma is fontos a társadalmi felelősségvállalás. Van Kecskeméten egy cég, a Knorr Bremse, amelynek feltett szándéka, hogy támogatja az oktatási és a szociális ágazatot önzetlenül, és mi is így részesültünk ebből a támogatásból. A cégnél dolgozó szülők fogtak össze, ők készítették a pályázatot, és iskolánk egy 3 millió forint értékű informatikai fejlesztésben részesülhetett. Új 3D nyomtatóval, számítógépekkel és robotszenzorokkal bővült a katonások informatikai háttere. A programozás és a robotika nem csak az órai oktatásban tölt be fontos szerepet. A diákok egy igazi robotszumó párbajjal szórakoztatták a jelenlevőket. Részt lehet venni egy robotika szakköröm, ahol programozást tanulhatjuk a robotoknak, meg összeépíteni. Különböző versenyeken már vettünk részt számos eredménnyel. Most is készülünk éppen a Robot Olimpia nevű ilyen bajnokságra. Különféle versenyszámok vannak benne, mint a robot sumo például, amit láthattak. Az új eszközök és számítógépek segítségével gyorsabban és könnyebben alkothatják meg a szerkezeteket. Szórakozás közben sajátítják el a robotika és automatizálás alapelveit, hogy belőlük váljanak a jövő mérnökei. Át kell térni az olaj alapú gazdaságról a biomassa alapú gazdaságra. Mindez a Bács-Kiskun megyei önkormányzat mai rendezvényén hangzott el, ahol szakemberek érveltek a környezetvédelmét figyelembe vevő technológia alkalmazása mellett. A biomassa alapú gazdaság a jövő útja című szakmai rendezvényen szó volt egyebek mellett arról, hogy Bács-Kiskun megyében hogyan lehet kiaknázni a lehetőségeket. Szakemberek szerint fontos áttérni az olaj alapú gazdaságról a biomassa alapú gazdaságra. Ez számos területen okozhat fellendülést. Az esemény egyik célja az volt, hogy a résztvevők új információkhoz jussanak a különféle technológiák fejlődéséről. Dr. Somosné Nagy Adrián, a Pilc Nagy Kft. Ügyvezetője is az előadók között volt. Szerinte sok kihívás
változás elé néz az emberiség, és a népesség növekedése által új feladatokat kell megoldani gazdasági és biológiai szempontból is. Dr. Lukács Pál, a Neumann János Egyetem műszaki és informatikai kar járműtechnológiai tanszékének vezetője pedig azt vallja, hogy a biomassa a többlábon állás lehetőségét, valamint a vidék és a mezőgazdaság fejlődését is képes megteremteni. A témával részletesebben foglalkozunk majd a híradó után kezdődő kiemelő magazinban. Hosszú Katinka is részt vett ma az Univer tavaszi nyílt napján, amelyen idén közel 2000-en ismerkedtettek meg a gyárral. A rendezvény látogatóit szervezett programokkal várták a Mindszenty körúti üzemben. Két nap alatt majd 2000 látogató nézheti meg, hogyan is készülnek az Univer termékei a Mindszenty körúti üzemben. Ma kezdődött el az Univer tavaszi nyílt napja, amelynek célja, hogy a vendégek egy kellemes, vendéglátással és ajándékkal egybekötött másfél órás programon megismerkedhessenek az Univer ZRT gyártó tevékenységével. A rendezvény sztárvendége Hosszú Katinka, háromszoros olimpiai bajnok, világ- és Európa bajnok, világ csúcstartó úszó volt, aki szintén részt vett a gyárlátogatáson. Szerintem nagyon érdekes, ahogy maga ugye a termék elkészül. Én úgy gondolom, hogy amikor ugye otthon fogyasztjuk, vagy esetleg bemegyünk a boltba és megvesszük, akkor ezt nem gondoljuk végig, hogy milyen sok lépésből áll, és egyébként ez hogy kerül nekünk oda az asztalra. Úgyhogy mindenképpen nagy élmény volt nekem is. Hosszú Katinka mindig szeret a gyerekekkel találkozni. Szerinte fontos, hogy személyesen is beszéljen legkisebb rajongóival. Én is próbálok visszaadni a sportnak, és a gyerekeknek, és Magyarországnak, úgyhogy ilyen szempontból nagyon szeretek mindig velük találkozni. És ráadásul meg hát olyan jókat tudnak kérdezni, hogy ez csak felderíti a napomat. A gyerekek autogrombot is kérhettek az úszónőtől, sőt, közös szelfi készítésére is lehetőség volt. A regisztráció után pedig betekintést nyertek az Univer gyártó tevékenységébe, az életízesítők gyártás technológiájának érdekes részleteibe, valamint az üzemben és a raktárházban dolgozók munkájába. Láthatták, hogyan készítik és csomagolják a majonézt, valamint az elszámmentes ketchupot és még a mustármaggal is megismerkedhettek. A program végén a vendégek apró ajándékokat kaptak emlékbe. A napokban írta alá a szerződést az MTA-val Mikulás Ferenc, a Kecskemét Film Kft. Ügyvezető igazgatója, a 12 részes Toldi rajzfilm sorozat készítéséről. A nagyszabású munkára 1 milliárd forintot különítettek el még tavaly az Arany János emlékében. A sorozat rendezője Jankovics Marcell lesz. Nem csak a Kecskemét Film Kft., de az egész magyar animáció számára nagy megtiszteltetés, hogy elkészülhet Arany János Toldiából egy 12 részes rajzfilm sorozat. Az Arany János Emlékbizottság, amelynek elnöke Áder János, még 2017-ben döntött úgy, hogy a rendelkezésükre álló 5 milliárd forintból 1 milliárdot különítsenek el a nagyszabású produkcióra. Az elsődleges célkitűzés az volt, hogy az alkotók hozzák közel a mai fiatalokhoz Arany János történetét. Tudtuk meg Mikulás Ferenctől, a Toldi producerétől. Az MTVA hirdette meg a pályázatot, amelyre a Kecskemét Film Kft. Benyújtotta pályázatát, és el is nyerte a stúdió történetének eddigi legjelentősebb megbízatását. Mikulás Ferenc számára természetes volt, hogy Jankovics Marcellt kérje fel rendezőnek, hiszen már 40 éve állnak kiváló munkakapcsolatban. Mint megtudtuk, a Toldi 12 énekét 12-7-10 perces epizódban dolgozzák fel. A képes krónika és az 1300 körül született Malassa kódex képi világa határozta meg a figurák terveit. Az is kiderült, kinek a hangján hallhatjuk majd Arany eposzát. 22 színész hallgattak meg, és végül Széles Tamás mellett döntöttek, aki civilben egyébként görögkatolikus pap. 4 epizód hangfelvétele már el is készült, emellett 3 képes forgatókönyv is megvan már. Egy ilyen óriási munkához nem lenne elegendő a kecskeméti rajzfilm stúdió, ezért béreltek egy budapesti stúdiót is. Így párhuzamosan dolgoznak majd a rajzfilm sorozaton, amelynek legkésőbb 2020. decemberéig kell elkészülnie. A kiemelőben a híradónk után Mikulás Ferenc lesz a vendégünk, és természetesen a újonnan kezdődő Toldi projektről fogunk beszélni. Az elmúlt 150 év Kecskeméthez kötődő bélyeg remek műveit mutatja be a Városi Bélyeggyűjtő Kör harmadik tavaszi kiállítása a Hírös Agorában.
A paravánokon a hagyományos bélyegek mellett illetékbélyegek, nyomtatott bélyegek és egyéb kuriózumok is helyet kapnak. Ez az aprócska bélyeg, amely Kecskemét 600. születésnapját hirdeti, igazi kuriózumnak számít. Ez az egyetlen olyan, ami Kecskemétről készült. Egy pillantás, egy bélyeg, mondjuk 10 négyzetcentiméter, és mennyi mindent üzen. Dr. Csatári Bálint a Városi Bélyeggyűjtőkör harmadik tavaszi kiállításának megnyitóján a 150 éven keresztül megörökített történetek fontosságát ecsetelte, melyekről a bélyegek mesélnek. Az idei kiállítás anyagát Fülöp Sándor, a bélyeggyűjtőkör elnöke állította össze. Tulajdonképpen a 650 éves évfordulóra bélyeggyűjtő társadalom nevével próbáltam reprezentálni, hogy milyen kibocsátások voltak és lesznek. A hagyományos postai bélyegek és képeslapok önmagukban is számtalan történetet hordoznak, de az 1920-as években Kecskemétváros nyomdája által készített illetékbélyegek is igazi érdekességnek számítanak. A mai megnyitón a szerelmesek által használt bélyegnyelvtől a börtönlevelezés történelméig szinte mindenről kaphattak keresztmetszetet a látogatók. Aki ezekről a történetekről és a kiállítás anyagáról is szeretne bővebben hallani, szombaton 16 órától mindenképpen látogasson el a helytörténeti gyűjteményről szóló külön előadásra a Hírös Agórába. Meghalt annak a kis teherautónak a vezetője, amely tegnap kora este ütközött egy kamionnal a 44-es főúton Lakitelek térségében. Békés Csaba felé haladt egy román kamion, amikor jobbról a stop táblát figyelmen kívül hagyva kihajtott elé egy Mercedes kisteherautó. A nagy erejű ütközéstől a zöldséget szállító kisteherautó az árokba csapódott és felborult. Vezetője, egy 70 év körüli férfi a helyszínen életét veszítette, a mellettelő utas csak könnyebb sérüléseket szenvedett. A baleset során a kamion román sofőrjének nem esett baja, a helyszínre mentőhelikoptert is riasztottak, de az végül senkit sem szállított el a helyszínről. Egy környékbeli férfi azt mondta, hogy a sofőrt elvakíthatta a nap, ezért nem látta a közeledő kamiont. És végül sport, férfi, röplabda és labdarúgó csapatunk, valamint női kézilabdásaink pedig idegenben lépnek pályára. Megye 2-es labdarúgó csapatunknak hazai terepen szurkolhatunk a hétvégén, csak úgy, mint a magyar öttusázóknak, akik közül 3-an bejutottak a döntőbe. Sportajánlónk következik. Szerdán szetveszteség nélkül győzött a férfi röplabda bajnokság bronzmérkőzésének első találkozóján a HÉP KRC csapata a Pénzügyőr Ese ellen. Szombaton a második mérkőzést rendezik meg, amelyre a fővárosban kerül sor. A Hufbo Wacker KNK Ese a női NB1-ben 3 fordulóval a bajnokság vége előtt a Duna Újváros otthonában játszik. A DKK a jelenleg a 4. helyen áll, míg a Miaink a 13. helyről várják az összecsapást. Az őszi mérkőzésükön egy remek első félidőt követően 21-32-es arányban tudott nyerni ellenfelünk a Messiben. A Dunaújvárosi mérkőzés szombaton 18 órakor kezdődik. Szombaton nagy téttel bíró, hamisítatlan megyei rangadót rendeznek Kiskunfélegyházán. A megye 1-24. Fordulójában a bajnoki címre hajtó Kecskeméti LC a KHTK vendége lesz. Győzelem esetén Szabó Tiborék mindenképpen ünnepelhetnek, ellenkező esetben a rivális János Halma eredménye is befolyásolhatja a végeredményt. A meccs szombaton 17 órakor lesz a Honvéd sporttelepen. Hétvégén a megye 2-es labdarúgó bajnokság északi csoportjának 26. fordulójára is sor kerül. Az SC Hírös épp utolsó mérkőzését győzelemmel zárta, így sikerült előrébb lépni a tabellán, és most már a 7. helyen áll. Következő ellenfele az utóbbi 3 meccsét elvesztő, a tabella 11. helyén álló Kiskunmajsa lesz, amely ellen kötelező lenne a győzelem. A meccs szombaton lesz idegenben. Míg a másik megye 2-es csapatunk, a KLC KTE SI ellenfele az 53 pontjával a tabella második helyén álló Duna Aszfalt TVS-e 2-es csapata lesz. A találkozó vasárnap 17 órakor lesz a Széktói Stadion műfüves pályáján. Május 3-a és 7-e között immáron 5. alkalommal rendezik meg az Öttusa Világkupa kecskeméti fordulóját. Tegnap a női selejtezőkre került sor, ahol kitűnően szerepeltek a magyar versenyzők.
A csoportját megnyerő Kovács Sarolta mellett szintén magabiztosan jutott a fináléba, a csoportjában hetedik Földházi Zsófia, és a szintén az első tízben végző Alekszejev Tamara is. A program ma a férfi selejtezőkkel folytatódott. Szombaton és vasárnap lesznek a döntők, hétfőn pedig a vegyesváltó kategóriákban versenyeznek. Az úszást a kecskeméti fürdőben, a vívást a Messzi István sportcsarnokban, a lovaglást és a kombinált számot pedig a Benkó Zoltán szabadidőközpontban rendezik meg. Ma este a híróra után kezdődik a Hírös Gazdaság májusi adása. A mai műsor fő témája a Bács-Kiskun megyei Kereskedelmi és Iparkamara által és irányításával zajló Nő az esély, nő a tét, nő a munka elnevezésű projekt. A kezdeményezés keretében létrejövő nőközpont működéséről beszélnek a műsor meghívott vendégei. Kiderül a mai adásból az is, hogy a program hogyan segíti megyeszerte a nők visszatérését a munkavilágába, és hogyan hangolja össze a keresletet a kínálattal. További részletek ma este 20 órakor a Hírös Gazdaságban. És ennyi fért a mai híres hírekben, mutatjuk a legfontosabbakat még egyszer röviden. Megkezdődtek a ballagások Kecskemét középiskoláiban, hétfőn pedig elindulnak az érettségi vizsgák. Ez lehet a jövő útja. A biomassa alapú gazdaságot népszerűsítették ma Kecskeméten a megyei önkormányzat rendezvényén. Újabb monumentális rajzfilm sorozatra készül a kecskeméti animációs filmstúdió. A projekt költsége eléri az 1 milliárd forintot. Hosszú Katinkával is találkozhattak ma az érdeklődők az Univer nyílt napján, ahol a majonéz és a ketchup készítését is bemutatták az érdeklődőknek. És ez volt a hét utolsó híradója, de a hírórát perceken belül folytatjuk a kiemelővel, amelyben ma beszámolunk a Biomassa Gazdaság Jövője címmel rendezett mai konferenciáról itt Kecskeméten, és lesznek vendégeink is. Mikulás Ferenc a Kecskemét film igazgatója lesz elsőként itt, aki az új 1 milliárd forintból készülő Toldi produkcióról fog beszélni, és a negyedik szép kihívás kerékpáros teljesítmény túra szervezőit is ide várjuk, akiktől számos információt, többek között azt is megtudhatjuk, hogy lehet-e még nevezni a versenyre. Ha lemaradtak híreinkről, akkor nézzék a hírportálunkat, a cím hírös.hu, vagy nézzék a hírös hírek ismétlését 20 óra 30 perckor, 22 órakor, éjszaka a képújság idejében 2 óránként, valamint reggel 7 órakor. Friss hírös hírekkel hétfőn este 7 órakor várjuk Önöket, tartsanak velünk akkor is, most további szép estét, jó tévézést kívánok, viszontlátásra! Szombaton sokfelé számíthatunk záporok, heves zivatarok kialakulására, de hosszabb napos időszakokban is részünk lesz. Élénk erős lesz az északkeleti szél, a legmagasabb hőmérséklet 25 és 32 fok között alakul. Vasárnap gyakran zavarhatják gomoly felhők a napsütést, helyenként további záporok, zivatarok ezen a napon is kialakulhatnak. Az élénk északkeleti szélben 24-29 fok közé melegedhet a levegő. Hétfőn szárazabb, naposabb, de még mindig szeles időre készülhetünk. 22 és 26 fok közötti maximumokat mérhetünk a délutáni órákban.